A szorongás egy olyan idegrendszeri rendellenesség, amelynek következtében a testünk a félelem stádiumában ragad. Ez az üss vagy fuss reakció azért alakul ki, mert az elménk úgy érzi, hogy veszélyben van, aminek következtében kortizolt és adrenalint szabadít fel. Ezek a hormonok megemelik a vérnyomásunkat, aminek következtében a szívünk több vért kezd el pumpálni az izmainkba. Ez az evolúció során egy igen hasznos túlélési mechanizmus volt, hiszen felkészített minket a menekülésre vagy egy esetleges harcra. Manapság nem igazán kerülünk olyan helyzetbe, amikor az életünkért kell küzdenünk, azonban az elménk és a testünk nem képes megkülönböztetni a valós és az elképzelt veszély közötti különbséget, így minden esetben hasonló reakcióval válaszol. Napjainkban számtalan egyéb tényező hívhatja elő testünkben ezt a félelem által okozott reakciót, mint például a rengeteg negatív hír olvasása, a folyamatos munkahelyi stressz, vagy az egészséggel és pénzzel kapcsolatos aggodalmaink. Amennyiben ezek a tényezők beférkőznek a mindennapjainkba, úgy a testünk a már említett, üs vagy fus állapotban marad, aminek következtében megjelenhetnek a szorongás testi tünetei. A leggyakoribb tünetek közé sorolható az alvással kapcsolatos problémák, memóriazavarok, valamint a túlgondolás. Egyesek akár hangjukban történő változásokat vagy hányingert is tapasztalhatnak, illetve gyakran előfordul, hogy az érintettek elkezdenek bizonyos élethelyzeteket kerülni, mert úgy gondolják, hogy képtelenek ezekkel megbirkózni. Kutatások már bebizonyították, hogy az éveken át fennálló szorongás olyan súlyos egészségügyi problémákat okozhat, mint a cukorbetegség vagy a szívroham. Ezek az állapotok többek között azért alakulhatnak ki, mert a mellékveségben felborul a hormonális egyensúly. Videónkban most 6 olyan vitamint gyűjtöttünk össze, amelyek hatékonyan szüntethetik meg a szorongás kellemetlen tüneteit. Ennél a pontnál azonban fontos megjegyeznünk, hogy a vitaminokat széles körűen fogjuk értelmezni, és ide fogunk sorolni többek között ásványi anyagokat és gyógynövényeket is. B1 vitamin. Rendelkezésre álló megfigyelések már több alkalommal is megerősítették, hogy a szorongásban érintett egyének közel 80%-ánál alacsony a B-vitamin 1 szint. A magyarázat a megfigyelés mögött az, hogy az agyunk olyan részei, mint az amigdala és a hippokampusz felhasználja a testünkben eltárolt B1 vitamint annak érdekében, hogy elegendő energiával rendelkezzen az érzelmileg megterhelő helyzetek kezeléséhez. Továbbá a túlzott cukor és feldolgozott élelmiszerek fogyasztása, valamint a túl sok koffein tartalmú ital mind-mind hozzájárulhatnak a B1 vitamin gyorsabb felhasználásához. A B1 vitamin rendszeres pótlása szinte azonnal segíthet megnyugtatni a testünket, mivel vízben oldódó vitamin emiatt igen gyorsan felszívódik. Nem utolsó sorban napi fogyasztása bizonyítottan hozzájárulhat a pánikrohamok csökkenéséhez, valamint nyugodtabb éjszakai alvást is biztosíthat. Amennyiben a B1 vitamin természetes módon szeretnéd pótolni, úgy mindenképpen javasoljuk az olyan élelmiszerek fogyasztását, mint a napraforgó mag, halak, illetve a tojás. Probiotikumok. A vastagbélben számtalan élő, hasznos mikroorganizmus található, amelyeket probiotikumoknak nevezünk. A probiotikumok segíthetnek lebontani és megemészteni a különböző tápanyagokat, sőt, akár önmaguktól is képesek előállítani különböző B-vitaminokat. Ezek alapján kicsit sem meglepő, hogy a probiotikumok segítenek a hangulatszabályozásban és a szorongás tüneteinek enyhítésében. Sajnos ezek a mikroorganizmusok rendkívül érzékenyek, emiatt pedig nagyon könnyen elpusztulhatnak a különböző gyógyszerek, illetve édesítőszerek fogyasztásából fakadóan. Ha te is szeretnéd kicsit felturbózni a testedben megtalálható probiotikumok mennyiségét, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy fogyasz legalább heti 3 alkalommal olyan fermentált ételeket, mint a savanyú káposzta, savanyú uborka vagy a kefír. Nem utolsó sorban pedig érdemes lehet több figyelmet fordítanod az oldható rostokban gazdag élelmiszerekre is, mint a csiamag, avokádó, spárga vagy a pekándió. Röviden, igyekezz minél több probiotikumot fogyasztani, mivel olyan neurotranszmitterek előállítására képesek, amelyek garantáltan segíthetnek megnyugtatni az elmédet és csillapítani a szorongás okozta tüneteket. D-vitamin. A szorongásban érintetteknél nem ritka, hogy nehezebben alszanak el,
illetve úgy érzik, hogy az agyuk nem tud kikapcsolni. Általában a tünetek hátterében a magasabb kortizol szint áll, ami az üss vagy fuss reakció folyamatának hormona, és feladatai közé tartozik, hogy ébren tartson minket, felkészülve a lehetséges veszélyekre. Nyilvánvalóan, ha szeretnénk megnyugtatni a testünket, ugye ennek a hormonnak a magas szintje nem fogja megkönnyíteni a feladatunkat. A kortizol egyik leghatékonyabb ellenfele a D-vitamin, amit a napvitaminjának is neveznek. Ezért is fordul elő gyakran, hogy a szorongásban érintettek számára hatékony megnyugvást adhat egy-egy napsütésben eltöltött séta a friss levegőn, mivel ez idő alatt a testük D-vitamint állít elő. Sajnos az emberek világszerte nem rendelkeznek elegendő mennyiségű D-vitaminnal, ami leginkább annak köszönhető, hogy zárt térben végeznek különböző munkákat, illetve ezekben a környezetekben rengetegszer jelennek meg olyan tényezők, amik csak súlyosbíthatják a szorongás tüneteit. Amennyiben te is szeretnéd biztosítani a szervezeted számára szükséges D-vitamin mennyiséget, úgy javasoljuk, hogy fogyasz maximum napi 4000 nemzetközi egységet kiegészítő formájában, K2 vitaminnal kombinálva. Magnézium-kálium. A magnézium és a kálium fontos szerepet játszik az elektrolit egyensúlyban, mivel képesek szabályozni a sejteken belüli energiatermelést. Legnagyobb mennyiségben a leveles zöldségekben találhatóak, és hiányuk bizonyítottan olyan problémákat okozhat, mint a szorongás, agyiköd, depresszió vagy az álmatlanság. A magnézium például fontos szerepet játszik olyan neurotranszmitterek előállításában, mint a szerotonin vagy a gamma-aminóvajsav, amik bizonyítottan hozzájárulhatnak a pozitív hangulat és a nyugalom kialakításához. Sőt, a magnézium még a B1 vitamin átalakításában is feladatot kap, aminek során csökkentheti a feszültséget az izmokban. Ezek után nem is meglepő, hogy miért szokták a magnéziumot gyakran használni lábgörcsök kezelésénél. Folytatva a káliummal, a kálium képes javítani az agyban megtalálható mechanizmusokat, amelynek köszönhetően az elménk könnyebben képes lesz kikapcsolni a szükségtelen üss vagy fuss reakció megjelenését. Amennyiben szeretnéd pótolni a magnéziumot és a káliumot, úgy mindenképpen olyan élelmiszerek fogyasztását javasoljuk, mint az avokádó, kelkáposzta, brokkoli vagy a kelbimbó. Ha pedig táplálékkiegészítőt választanál, akkor a kálium citrátot és a magnézium citrátot javasoljuk. Golgotavirág tea. Amennyiben érintett vagy a szorongás okozta tünetekben, úgy mindenképpen fontos, hogy limitáld az olyan koffeintartalmú italok fogyasztását, mint a kávé, energiaital vagy egyéb cukros üdítők, mivel ezek megemelhetik a kortizol szintet, ami felerősítheti a már említett tüneteket. Szerencsére több olyan ital is létezik, amit már évszázadok óta használnak az elme megnyugtatására, és az egyik ilyen bizonyítottan hatékony megoldás a golgotavirág tea. A golgotavirág hatása abban rejlik, hogy olyan növényi vegyületeket tartalmaz, amelyek hozzájárulhatnak a gamma-aminóvajsav fokozott termelődéséhez, ezáltal segítve a szorongás tüneteinek enyhítését. A gamma-aminóvajsav, vagy más néven GABA, többek között képes lelassítani az idegrendszerben keletkező jeleket, így segítve az ellazulást. Sőt, kutatások már azt is megerősítették, hogy a golgotavirág tea legalább annyira hatékony lehet, mint egyes nyugtató gyógyszerek, de mellékhatások nélkül. Végezetül, ha te is szívesen kipróbálnád a golgotavirág teát, úgy javasoljuk, hogy fogyasz naponta belőle egy pohárral az esti órákban. Asvaganda. Az asvaganda egy gyógynövényes cserje, ami leginkább Ázsiában és Afrikában őshonos, és már több, mint 3000 éve alkalmazzák, mint a szorongás és a stressz természetes gyógymódja. Az asvaganda bizonyítottan segíthet a hormonháztartás egyensúlyának megőrzésében, és javíthatja a szövetek és az agy reakcióit a különböző változásokkal kapcsolatban. A benne megtalálható vegyületek segíthetnek csökkenteni a magas kortizol szintet, és egyensúlyt biztosítani a vércukorszint számára is. Ha hatékonyan szeretnéd kezelni a szorongás tüneteit, úgy javasoljuk, hogy fogyasz naponta 1200 mg asvaganda kapszulát, hogy gyorsabban megnyugtasd az idegrendszered. Végezetül íme néhány életmódbeli változtatás, ami szintén segítségedre lehet,
ha szeretnél örökre megszabadulni a szorongás okozta tünetektől. Kerüld a koffein tartalmú italok fogyasztását, mivel ezek bizonyítottan fokozhatják a szorongás testi tüneteit. Igyekezz olyan gyógynövényes teákat fogyasztani, amelyek segíthetnek fokozni a hangulatszabályozásért felelős hormonok termelését. Ilyen tea lehet például a citrombalzsam, levendula, borsmenta vagy a rozmaring. Próbálj minél több időt tartózkodni a természetben. Akár napi 30 perc séta is csodákra lehet képes. Igyekezz úgy szervezni a napjaidat, hogy abban mindig legyen valamilyen rendszer. A jól kialakított rendszer segíthet a fókuszodat megőrizni, és nem fogod úgy érezni, hogy kicsúszik az irányítás a kezeid közül. Végül, de nem utolsó sorban, fejleszd ki a saját alvási módszered. A megfelelő mennyiségű és minőségű pihenés kulcsfontosságú szerepet játszik a szorongás kezelésében. Próbálj minden nap ugyanabban az időben felkelni és lefeküdni, illetve törekedj arra is, hogy meglegyen a 8 órás alvásmennyiséged. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy a szorongás egy olyan állapot, amitől szeretnénk minél hamarabb megszabadulni. Szerencsére több, már jól ismert megoldás is létezik, amik természetes módon segíthetnek csökkenteni a tünetek intenzitását, illetve a videónkban felsorolt életmódbeli változtatásokkal kiegészítve, akár a probléma valós forrását is orvosolhatjuk, így örökre elfelejthetjük a szorongás okozta tüneteket. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha tetszett az általunk bemutatott 6 vitamin, ami hatékonyan segíthet megszüntetni a szorongást, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, kommentelj, és oszd meg a videóinkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!